Na, azt mondja, hogy gyors felvétel a tűzről. Vedd majd ott, Denis! Mindenki fekképpel van. Hát, ami azt illeti, ilyesmi azt hiszem egy hamar még nem lesz, legalábbis remélem. Bazd meg, oda néz. Jézusom, milyen tűz van. Na. Ho, bazd meg, eldülök. Kurva élet. Baszki! Jó, na oda néz ember, kigyulladt az egész Sacramento, az épület is. Ekkora térje. Fúha! Ez már durva. De ott volt a fasznék is. Akkor élet, itt vannak a házak. Na jó van, akkor én vagyok az operátor. Hopp, így. Kristóf a társam. Azért nem látszik semmi, na nem baj. Gyújtsd meg a villanyt. Gyújtsuk fel a villanyt akkor. Azt mondom, hát igen, hogyha így nél most. Így már látszik valami? Még túl sok. Ja, hát igen, fel van vívva a zoom. Azt mondja, hogy mik vagyunk az operátorok, én meg. Kristóf, jó van, én vagyok én, ő meg Kristóf. Mi van? Jó, vegyük fel. Ilyen a házak között mezőtelkébe. Nem mondom, nagyon szép látvány. Környezetvédőknek majd lesz egy kis dolga. Lemerik a károkat, stb. Hopp. Operatőr, hülye. Handikamerás. Handikamerás, hoppá. Nem handikamera, hanem handikamerás. Telefonkamera. Kikérem magamnak. Neked felfel a hegyre, ha bemeted egybe. Jó, már hallgass. Mert felkérod a netre. Igen, feltettem a netre, mert bevettem a kert. Jó van, nem vagy te költő, hallgass már. Baszki, ez itt van az állomáshoz közel. Bazd meg! Jézus Mária! Van pedig, ki van az utcán. Na, fogalmas. Vigyázzatok, cigányok, lég a házatok! Nézheted, bazd meg! Az öreg bácsi, hogy néz. Azt nézheti. Oly, bazd meg, oda néz. Megfogott a füst, és hogyha... Wow! Mint az atombomba, bazd meg! Tisztára olyan! Várjál, kapcsoljuk le a fényeket innen bentről, mint azért lássunk itt is! Oly, mennyi kocsi! Kocsisor! Hát gondolom megállhat. Akkor hova francba megyünk, mert szerintem nem van zárva az út. Gyönyörű. Uaj! Csodálkoznak a tüzön. Ilyen közel van? Nem menjél ma olyan közel te! Na, szálljunk ki! Az anyja úristen itt, hó! Nem férnek a tüzön. Baszki! Ez igen. Tűz a javából. Csak éppen ránk, mert aludzik a kezem, azt nem tudom. Egyenesen. Na jó, ennyit erről adjál. Jó. Cikket csináljunk. Itt jönnek a cigányok, aztán nézik, hogy íg a házuk mindjárt. Itt van egy cigány, meg két cigány, meg a cigások. A másiknak van már fényképezőgépe is. Igen, meg én egy... Mi az most? Mi az Isten? Locsolják ott a vízzel? Hát azt locsolhatják. Végig van locsolva az egész mindenség, mi, hogy ne terjedjen tovább a tűz. Hú, van végül. Hani? Az utat? Hol mennél már? Hát, hogyha ez átterjed az állomásra, akkor szopás. Nem az állomás, nem terjed, nem tisztálok. Jó, Meddig mennél már? itt megyek odáig. Na, hogy beálljál már tüzet oltani? Hó, állj meg! Ajjaj! Ono žotlá. Da, kad sam ono ko će kod... Stiju. Znači to kada sve iko, da? Hoppa! Hát mit tudom én? Ez burál, meg ez burál. Bazd meg. Semmi. Nem jöttök még kicsit túl közel a tűzhöz?
Hát én féltem ezt a kibaszott kocsit, anya az egész. Hát mi, veszem másikat, nem? Aztán jó, az majd odébb van, addig még jól lenne egy ragacs. Na mindegy. Na, szálljunk ki. Na, csináljunk. Szít vagy a tökön, basszony. Így van. Az anyja úristen itt. Ja? Hol mennél? Egy honnan hozzák a vizet, mi? Oda néz ember. A vágók már nem csapnak fel azért olyan nagyra. Csinálsz videót? Ja. Na 5 perc. Az úttól és mindentől. Minden esetre. Ez tűz. Bazd meg ilyet sokat tényleg, hogy a tévében lehet látni. Hölgyeim és uraim, ismét említem azt, hogy ez nem kamu. Ez élő felvétel. Jött egy SMS. Na mindegy, majd megnézem mi az. Nem tudom ki írhatta. Nézelődő emberek eléggé sokan vannak. Hát na. Hogy így bazd meg, hogy... Minden esetre, ilyet bazd meg ritkán lehet látni, de remélem, hogy hamar nem is fogunk. A füstfelhőt az aztán katasztrófa. Na jó, édesapám meg hol ment? Jó, megfordult, értem. Jön a zsárnyák. Mindjárt bazd megvernek itt minket, hogy itt állunk. Mi bazd, mindenki videózik. A másiknál kamera volt. Nem baj, még lesz a legjobb, mert mi pofázunk is. Megy a kutya, ni? Ott a kutya, bazd meg, ni? Hogy készül a sült kutya? Megy a kutya, besétál a tűzbe. Hát, az nagyon halálát keresi. Mennyi úgy, ni? Itt megy a vonat. Ne? Itt megy a vonat. Ójjjjjjj. Látod, itt van a... Itt a sorompó, bazd meg minden. Ettől a kibaszott tűztől nem hiszem, hogy el tud menni a vonat. Elmegy, csak hát belmegy az... Ember, hát ott dögölek meg a vonatba, hogyha tényleg itt elmegy mellette. Hát nézd meg, ni. Van az bakterház volt valamikor az a kis szarságot. Az, amit most veszek fel. Jó közelre mennek fel a tűzoltók. Hát muszáj. Mit tudod, nem értettem? Valami. Kicsoda. Hogy hát nem az, hogy ne álljon be az útba, hogyha ne... Melyik gumi maradt meg itt engem? Milyen nagy gumi voltak ott? De mi ez? Gumigyár volt, hogy mi azt van? Mi? Ah, arra ni. Azt mondják, hogy felrobbanunk. De mi a faszom robbanna te? Nem tudom. Jó, igeti. Na, az anyátok úristenit. Zavarnak minket bele a sárba. Jó. Faszom, azt bevétek. Hát nem tudom, mit feladatsodták, azt szerintem a üvet. Diló sokan meg ott van a kocsival. Hogy jön egy tűzoltó? Hát nem tudom. Mindenkit zavarnak félre. Rohannak a pompérek. Hol? Arra mi? Hülye. Arra nézzük. Ja. Menjünk oda? Milyen hírt ígért, csak Ember. Ezért